Ígértem nektek kutyás tartalmakat, és hát most itt vagyunk Mollikával. Nézzük, mik voltak azok a termékek és eszközök, amik nekünk beváltak. Nálunk a 15 méteres póráz abszolút bevált a behívás gyakorlására és tréningezésre olyan helyen, ahol mondjuk nem engedhetem el a kutyát. Ezzel volt egy kis szabad tere, de közben mégis meg tudtam fogni, hogyha esetleg elfutott volna bármi után is. A következő egy ilyen mindenhol állítható fényvisszaverős hám. Nekünk ezek a mindenhol állíthatók váltak be, főleg kölyökkorban, amikor még nem nagyon tudtuk, hogy milyen méretet kellene venni, így kedvünk szerint állítgathattuk. Ebből egyébként volt neki sokkal, de sokkal kisebb is, amikor még picike volt. Egy jutalomfalat tartó táska. Ez mindig jól jön, ugyanis hát rohadtul nem kényelmes a zsebedben tartogatni a jutalomfalatot úgy, hogy az egész kabátod kajaszagú lesz, és hát tudjuk, hogy a jutalomfalatok nem a legillatosabb dolgok a világon, meg kényelmetlen is így közben a zsebedbe turkálni, úgyhogy ez egy megmentő. És ennek még van ilyen kis kakizacsi tartója is, úgyhogy ez extrán jó, mert ha olyan póráz van nálad, amire nem tudsz tenni kakizacsi tartót, akkor ezzel megoldod az egészet. Vannak ezek az összefűzhető pórázok, ezek nekünk szintén nagyon bejöttek, igazából nekem ez a legkényelmesebb, ugyanis olyan méretre alakítom, amekkorára én azt szeretném. Most a leghosszabbon van egyébként, de ez így, ha látjátok, akkor igazából mindenhol összefűzhető. Ezt tudod ilyen hosszon is használni, de tudod a leghosszabban is, magadra is tudod kötni. Persze kicsi kutyánál ez nem olyan egyszerű, mert hát kicsit lejjebb van a nyaka, úgyhogy ezzel én ezt nem tudom megoldani, de hasznos nagyon. Nem leszek népszerű, de a flexi az nekünk szintén a behívás gyakorlására, és olyan helyen, ahol egy kicsit mondjuk el akartam engedni játszani, de még nem volt behívható, tök jó volt ez 5 méter, és ami még nagyon hasznos volt, ez a szintén flexi márkájú kakizacsi tartó, amiben egyébként jutalomfalatot is tudsz tenni, mert ezen volt egy szilikon, amit leszettem nyilván, mert ugye kakizacsit nem nagyon tudom kiszedni. És akkor ezt így nem hagyod el, velünk már előfordult, hogy ráakasztottam, és mondjuk elhagytam az utcán a kakizacsi tartót. Ez a labda, ami közé jutalomfalatot lehet rakni, ezzel nagyon jól elfoglalta magát, és ez egyébként egy nagyon hasznos dolog volt, viszont csak most találtam meg, és most biztos, hogy fogok vele ilyet csinálni, de már nagyon szugerálja ezt a labdát, úgyhogy odaadjuk neki. Vigyed, tiéd! Van olyan játék, ami például nálunk nagyon nem vált be, ezek a köteles dolgok, ugyanis ezt szabadba, húzós játéknak tök jó használni, de sajnos lehet ez az én hülyeségem volt, én adottam neki a lakásba is, és játszottunk vele, és amikor magára hagytam, akkor szépen ezeket a szálakat, amik itt kilógtak, bezabálta. Úgyhogy ez nekünk annyira nem. Ez a lábmosó, ez egy pekkós lábmosó egyébként, de nekünk nagyon bejött, mindig ezzel mosom a kis tappancsát, teszek bele neki egy kis kutyasampont, igen, és vizet, és akkor ezzel szoktam mosni a kis tappancsát. Ez nekünk sokkal jobban bejött, mint ezek a nedves törlőkendők. Nem szedi le úgy a koszt, ez meg azért mégiscsak tehát vízbe mártod a tappancsát, és utána letörlöd, és jóval több kosz lejött a lábáról, amikor ezzel mostam. Egy ilyen utazós kis tál szerintem mindig kell, ebben most nincs semmi, vizet szoktam bele rakni, főleg ilyenkor nyáron amúgy erre nagyon figyeljetek oda, hogy mindig legyen nálatok valami, amiben vizet tudtok nekik adni. Kakizacsi. Én az Alfiba veszem a kakizacsit, régen ezt használtuk, ezt a Fresh Napba vettem, sima egyszerű fekete, ez egyébként szerintem nagyon vékony, szóval nem a legjobb minőség, de akkor azt gondoltam, hogy ez egy jó minőségű, egyébként semmi baj nincsen vele, viszont ez, amit az Alfiban veszek, ez egy ilyen nem akarok hülyeséget mondani, ekós kakizacsi tartó, és ezek sokkal vastagabbak amúgy, szóval jobb a minősége, és ez amúgy érződik. Pluszban egyébként még ilyen kis virágok is vannak amúgy rajta mintának, ami amúgy igazából szükségtelen, de nekem feldobta a napomat, amikor megláttam ezeket a virágokat rajta. És akkor most szerintem menjünk rá az ápolásra és a kajára. Mancsápolónak én ezt a petmedeset használom, ennek egyébként nagyon jó az illata, nem tudom, milyen illatok vannak benne, de nagyon jó, ilyen növényi, és
amint rákenem a lábára, tök gyorsan beszívódik, szóval ez még olyan kutyusnak is jó szerintem, aki nyalogatja a lábát, miután rá van kenve valami, mert az enyém amúgy tipikusan az, hogy rákensz valamit a lábára, akkor azt lenyalja. Hát ezt annyira nem tudja, mert tök gyorsan beszívja magát. Mi ezt a sampont használtuk kölyök korában, most mondjuk leváltottuk, de ezzel az a tapasztalatom, hogy nagyon jó, mikor mondjuk már egy 2 hete fürdetted meg a kutyát, és esik az eső, akkor is érzed ezt az illatot rajta, és abszolút nem irritált, ez egy kölyök sampon egyébként, kölyökkora óta ezzel fürdettem. Nyilván az elején bolhaírtóssal, mert akkor egy kicsit bolhás volt a csaj, és ezt egyébként többször újra vettem. Van nálunk itthon, ezt még az állatorvos mérte ki, ez egyébként szudokrém, sebekre, meg ilyenekre tökéletes, illetve betadin, nyilván fertőtlenítés céljából. Van itt nekünk gumivitamin, ezt nagyon szereti, és ma már kapott, úgyhogy ma már nem kap többet. Ebből egyet adok neki, ez az ízületekre is nagyon jó, immunerősítő is, és kollagén van benne, szóval nagyon-nagyon jó, és nagyon szereti is. Mi ezt a fajta jutalomfalatot használjuk egyébként tréningezéshez is, ez egy, bocsánat, csak morog a kutya, ez egy marhás ízesítésű, érzékeny kutyusoknak is jó, és ezt nagyon szereti. Ez kifejezetten egy büdös jutalomfalat, de hát ugye minél büdösebb, annál jobban ízlik neki. A Fortiflora az én szívem csücske, ő mindig megment minket. Az én kutyusomnak ilyen hasmenéses problémái azok sokszor vannak, mert beeszik amúgy mindent, és ez a Fortiflora ez mindig segít, ez egy ilyen 7 napos kúra, és akkor utána igazából tök jól van a kutya, szóval, hogy így a székletével szoktak lenni problémák, de amióta ezt adom neki, hogyha ilyen baj van, akkor nem is kell dokihoz menni, hanem ez így segít. Úgyhogy ebből mindig van nekem itthon több. Most például ez bontva van, de van itt egy bontatlan, hogy pluszba legyen. Ez a csurpi, amiben most nincsen, de ez egy ilyen nagy sajtos volt egyébként. Itt van neki a szőnyegen, ezt rágja most. Ez nagyon jó, mert nem kell elvennem tőle. Nagyon nem vált be nekünk a marhabőrcsont, mert hát az egy kicsit ilyen hasmenéses tüneteket okozhat ekkora kutyusnak, ugye az sok. Viszont a csurpit nem kell tőle elvennem, és nagyon sokszor csinálta azt a marhabőrcsontnál, hogy elvitte, és sírt vele a szájába, mivel azt ugye el kellett vennem, mert sok volt neki. Ezt viszont nem kell, és ez nagyon jól tisztítja a kis fogait, egyébként imádja, több ízben is van, igen, van belőle áfonyás, epres, és egyébként mindegyik ízt szereti. Amikor már ilyen pici marad belőle, akkor berakom a mikróba, és felpuffad, és akkor el tudja ropogtatni itt a nappaliba. Van egy ilyen táptartó dobozunk, ebbe egyébként 3 kg táp belefér, úgyhogy én körülbelül annyit is szoktam venni. Szokott benne lenni egy mérőkanál, ami tök jó, mert ki tudod mérni az adagját, és itt van benne táp, ez már csak félig van, úgyhogy majd el kell mennünk venni. Egyébként a Purina Proplánnak a tápját eszi, a lazacosat, és tényleg nagyon bevált nekünk, a szőre is gyönyörű szép, a széklete is tök normális, szóval, és amúgy nagyon szereti. Ez nem lett egy nagyon hosszú videó, de remélem, hogy sokaknak hasznos lehet, főleg amikor kutyát vállal az ember, én elég tapasztalatlanul vágtam bele amúgy a kutyavállalásba. Podcasteket nézegettem, nagyon-nagyon felkészültem, de ugye erre nem lehet eléggé, én mindig ezt mondom, meg ezt is gondolom, és hát én sem voltam eléggé felkészülve, tehát hogy én nem voltam tisztában, hogy milyen betegségei lehetnek a kutyusnak. Szégyen, nem szégyen, én nem voltam tisztában azzal, hogy milyen hasmenéses problémák lehetnek, hogy milyen betegségek lehetnek, és sokszor ez meglepetésként ért, viszont ahogy Mollikával ezt így átvészeltem, így mindent nagy részt megtapasztaltam nála, úgyhogy most már tudom, hogy mire számítsak, és tudom, hogy mi az, ami jó, mi az, ami rossz, tudom, hogy mire kell odafigyelni, úgyhogy megtapasztaltam mindent, amit lehetett. Hát remélem tetszett nektek ez a kutyás videó, mert többel is készülök.